Éneklő pogányasszonyok dalolásából született a magyar nyelv. A csodaszarvas rázta le agáncsával az erdő ékszereit, a piros bogyókat, hogy szép magyar szavak legyenek belőlük. A mi nyelvünk anya, leány, s ismert rokon nélkül úgy áll a több nyelvek között, mint főnix az égmadarainak számában. A világon több ezer élő nyelv van. Az elmúlt évtizedekben alakult ki, hogy az egyes nemzetek megünneplik nyelvük napját. Hazánkban a parlament 2011 őszén nyilvánította november 13-át a magyar nyelv napjává. Ma már teljesen természetes, hogy az ország határain belül magyarul beszélünk. Ez azonban nem volt mindig így. Hiába voltak már a 11. századtól írott magyar nyelvű emlékeink, a nyelv hivatalossá válásáig még hosszú volt az út. A magyar társadalom megküzdött azért, hogy anyanyelvét használhassa a hétköznapokban, a latin vagy a német helyett. Ebben az évszázadokat átívelő harcban a sikert végül a reformkor hozta el. 1844-ben, ugyanis ezen a napon, november 13-án fogadta el az országgyűlés azt a törvényt, amelynek értelmében a magyar vált az ország hivatalos nyelvévé. Ekkortól alkotják a törvényeket magyar nyelven, zajlik magyarul az országgyűlés, az oktatás és az adminisztráció. 2011 óta pedig meg is ünnepeljük ezt a mérföldkövet. Az uráli nyelvekhez tartozó magyar sok, apró és izgalmas érdekességet rejt. Itt van például az elképesztően gazdag szókincse, amely képes árnyalatni különbségeket is érzékeltetni. Gondoljunk csak a muzsika és a zene közötti cseppnyi eltérésre, amit valószínűleg csak mi magyarok értünk és érzünk pontosan. Vagy az, hogy milyen sokrétű megszólítási kultúránk van. Számtalan lehetőségünk van arra, hogy kifejezzük az egymástól való érzelmi távolságot, pusztán azzal, ahogyan köszönünk, vagy ahogyan megszólítjuk a másik embert. Sorolhatnám nyelvünk különlegességeit, alanyi és tárgyas ragozás, magánhangzó harmónia, ezekkel mindenki szembesül, aki akár anyanyelvként, akár idegen nyelvként tanulja a magyar nyelvet. A magyar nyelv kapcsán tudni illik, sokszor előkerül az a téma is, hogy nehéz megtanulni. Ez akár igaz is lehet, de a magyar nyelvtanulásnak mégis vannak olyan előnyei, amelyekre érdemes felhívni a figyelmet. A magyar nyelv elsajátítását mindenképpen megkönnyíti, hogy nem használ nemeket, és a jelzőket is csak kivételes esetekben kell egyeztetni. Ráadásul kevés a mással hangzott torlódás benne, ami szintén kedvez a nyelvtanulásnak. A magyar nyelv egy nem annyira nyelvészeti, de mégis érdekes színfoltja, pedig az a tény, hogy talán mi vagyunk az egyetlen ország Európában, amely az anyanyelvének saját múzeumot hozott létre. A Széphalmon található Magyar Nyelvmúzeuma Kazinczy Ferenc egykori gyümölcsöskertjének helyén nyitotta meg kapuit 2008-ban. Mintegy 14-15 millióan beszélnek magyarul a Földön. Ez nem sok, de nem is kevés. Ha azt nézzük, hogy a világon hányan beszélik a nyelvünket, akkor körülbelül a 60. helyet foglaljuk el. Néhány nappal iskolánk névadójának, Szilády Áronnak a születésnapja után a magyar nyelv napján adódik a kérdés. Tudjátok-e, hogy a magyar nyelv történetének milyen helytörténeti, iskolatörténeti vonatkozásai vannak? Szilády Áron 1837-ben született Ságváron, ám miután édesapját 1848-ban a halasiak megválasztották lelkészüknek, a 11 éves Áron itt járt iskolába. Nyelvtörténeti érdekesség, hogy a ma már kihalt kun nyelv egyik nyelvemlékét, a kun mi atyánkot abban az időben még tanították gimnáziumunkban, azzal a céllal, hogy a kunok nyelvének emléke ki ne vesszen. A kisdiák Szilády is fejből tudta. Miután halasan elvégezte a gimnázium 6 osztályát, Nagykörösön folytatta tanulmányait. Többek között Arany János volt az egyik kiváló tanára. Így sajátította el az angol és német nyelvet. A Debreceni Kollégium teológus hallgatójaként megtanulta a héber, arab, török és perzsa nyelveket. 2 éves konstantinápolyi és kis-ázsiai tanulmányút után a Göttingai Egyetemen fejezte be orientális tanulmányait. Műfordítóként Arany János folyóiratai számára sokat fordított az arab, perzsa és török nép- és műköltészeti remekeiből.
keleti nyelvekben való igen alapos ismeretei révén már 24 éves korában a Magyar Tudományos Akadémia tagja lett. Mint akadémiai levelező tag dolgozta fel az alföldi városok levéltárainak hódoltságbeli török nyelvű emlékeit magyar fordításban. Az ő javaslatára indulnak meg olyan korszakalkotó és hézagpótló magyar nyelvészeti munkák, mint például a nyelvemléktár és a magyar nyelvőr. Tudnunk kell, hogy iskolánk névadója igen sokoldalú tehetség volt. Tudományos tevékenysége fő területének az irodalomtörténet tudományát választotta. Ám ma, a Magyar Nyelv napján a nyelvész Szilágyi Áronról emlékeztünk meg. Áldás békességet!